Csillagpont hírek. A Csillagpont Rádió hírműsora. Több területen is élen jár, és példát mutat a miskolci törvényszék. Honvédelmi nevelés workshopot tartottak az iskoláknak Miskolcon. Tanulmányaikhoz kaphatnak anyagi segítséget a látássérült fiatalok. Köszöntöm Önöket! Önök a Csillagpont Rádió híreit hallják 2017. május 6-án, azaz szombaton 16 óra 30 perckor a szerkesztőtől, Kecskés Ákostól. Több területen is élen jár, és példát mutat a miskolci törvényszék. Az elektronikus ügyfélkapcsolatok kialakítása és fejlesztése csak egyike azoknak a példáknak, amikkel a magyar bíróságok, és köztük kiemelten is a miskolci törvényszék a nyugat-európai intézmények előtt jár. Mutatott rá Handó Tünde, az Országos Bírósági Hivatal elnöke a csütörtöki összbírói értekezlet előtt megtartott tájékoztatón. Répási Árpád, a miskolci törvényszék elnöke elmondta, tavalyi munkájukat alapvetően három tényező határozta meg. Egyrészt az Országos Bírósági Hivatal elnökének nevéhez köthető a Szolgáltató Bíróságért és a Fenntartható Fejlődés címet viselő programokban való részvétel, valamint a vezetőváltás az intézmény élén. Ismertette, a miskolci törvényszék hazánk egyik legnagyobb intézkedési szervezeti egysége, ezt jól mutatja a tényleges foglalkoztatotti létszám is, amely meghaladja a 670 főt, ebből 159 bíró. A Magyarországra érkező bírósági ügyek több mint 6%-a az itteni törvényszékre érkezik. A hátralékuk, azaz a folyamatban lévő ügyek aránya 4,5%. Tavaly is több ügyet fejeztünk be, mint amennyit a bíróságra érkezett, húzta alá a törvényszéki elnök, aki számszerűen is ismertette. 89.275 ügy érkezett hozzájuk tavaly, és 89.650-et fejeztek be. Büszkék arra is a miskolci törvényszéken, hogy a Szolgáltató Bíróságért programban országosan a második helyet érték el azzal, hogy több mint 44%-kal csökkentették a két éven túli ügyek számát. A Fenntartható Fejlődés programban, ami egyebek mellett az ítélkezést és az ügyfélkapcsolatokat támogató rendszerek fejlesztését célozta, pedig az ötödik helyen zárt a tavalyi évet. Szintén nagyon fontos mutató az időszerűség. A hozzánk beérkező ügyek 90%-át egy éven belül befejezzük. Az első fokon hozott jogerős döntéseink aránya pedig 82%. Az ügyfelek több mint 80%-a elfogadja a döntéseinket, emelte ki Répási Árpád, aki büszke arra is, hogy drasztikusan csökkent a hatályon kívül helyezett ügyek száma. A nyitott bíróság programjukban tavaly 33 iskola vett részt, több mint 110 rendezvényt tartottak, közel 5500 résztvevővel. A tanúgondozással, áldozatvédelemmel is nagyon intenzíven foglalkoztak a törvényszéki elnök elmondása szerint. Részben pályázati lehetőségekkel élve, részben saját erőforrásból számos a törvényszéket és járásbíróságait érintő beruházást hajtottak végre tavaly. A Jablonszki programban 66 millió forintot fordítottak fejlesztésekre, felújították például a Fazekas utcai épület tetejét is, és továbbfejlesztették az elektronikus ügyfélkapcsolatokat, a szakmai ismereteket pedig tovább bővítették. A polgári perek 30%-a most már ilyen formában érkezik be a törvényszékre. A komplex és hatékony munkát végző csoport, mint az országbíróságai számára, emelte ki az OBH elnöke. Hozzátette, az eljárás csak egyike azoknak a példáknak, amikkel a nyugat-európai intézmények előtt járunk, de példaértékű Miskolcon a fiatal generációkkal való foglalkozás is, mondta Handó Tünde. A kadét programról és a honvédelmi táborokról is tájékoztatták az iskolák képviselőit a honvédelmi nevelés workshopon. A honvédelmi nevelést ma már egyre több iskola építi be éves tantervébe, de az 50 órás iskolai közösségi szolgálatot is teljesíthetik itt a diákok. A tanulók részt vehetnek a hadisírok gondozásában. A rendszerváltást megelőző időszakig a honvédelmi nevelés az iskolákban előkelő helyen szerepelt. A mostani program igaz kicsit más szemlélettel 2004 óta működik újra a honvédelmi tárca szervezésében. Sőt, vannak iskolák, ahol már oktatják a katonai alapismeretek tárgyat. A Miskolci Szakképzési Centrummal van együttműködési megállapodásunk, mondta Szombati Emese, az MH 4. Katonai Igazgatási és Érdekvédelmi Iroda vezetője. Ez 14 tagiskolát foglal magába, és az idei tanévben ott kezdődött el az a tájékoztató kampány a honvédelmi ismeretek tárgykörében, amit a további években
közösen fognak végrehajtani a szakképzési centrumokkal. A diákok így megismerik a Magyar Honvédség felépítését és feladatrendszerét, és akár hivatásuknak is választhatják a honvédelmi pályát. A rendezvényen első világháborús hadierekjéket is kiállítottak, mint elhangzott, a hadisírokkal való törődés a hátra maradottak kötelessége. Minden hat szintér közelében találunk sírokat, hiszen az elesett katonákat általában itt temették el, mondta Holló József, a Honvédelmi Minisztérium kegyeleti diplomáciáért felelős miniszteri biztosa. Tudásunk szerint jelen pillanatban 54 országban van hadi, vagy olyan sír, amelyről nekünk kötelességünk gondoskodni, hiszen hősök és áldozatok alusszák örök álmukat ezekben a sírokban. A hadisírok gondozásában a diákok részt vehetnek. Az 50 órás iskolai közösségi szolgálatban a munka mellett a hősi halottak személyes történetét is megismerhetik a tanulók. Tanulmányaikhoz kaphatnak anyagi segítséget a látássérült fiatalok. A Vakok és Gyengénlátók Borsod-Abaúj-Zemplén megyei egyesülete pályázatot hirdet tanulmányi támogatásra tagjai részére. Az a fiatal jelentkezhet, aki valamely középiskolában vagy felsőfokú oktatási intézményben tanulói jogviszonnyal rendelkezik. A dokumentum benyújtási határideje 2017. május 31-e. A pályázók az Egyesület elnökségének döntése alapján 15 ezer forint egyszeri juttatásban részesülhetnek. A további részletekről Barnócki Gábort, az Egyesület elnökét hallják. A tanulmányi támogatást a számunkra felajánlott SZIA adó 1%-okból nyújtjuk, valamint az Országos Szövetség által leosztott SZIA 1%-ból. A tanulmányi támogatást a 14 év fölötti, tehát elsősorban középiskolás, valamint felsőoktatási tanulmányokat végző látássérült tagjaink vehetik igénybe. Ez 15 ezer forintos támogatás, annyi a feltétel, hogy egy pályázati adatlapot kell kitölteni, és ezt május 31-ig benyújtani hozzánk, valamint a pályázati adatlaphoz csatolni kell egy második fél évről, tehát a 2016-17-es tanév második fél évéről szóló iskolátogatási igazolást, vagy pedig nyilván felsőoktatási hallgatók esetében hallgatói jogviszonynak az igazolását. Június hónap folyamán szokott dönteni az Egyesület Elnöksége a pályázati támogatások odaítéléséről, és ezt július hónap folyamán folyósítjuk általában július első felében, és akkor ezáltal egy kis nyárra egy kis segítség, vagy előre a következő tanévre. Naptárévben egyszeri támogatás, de nyilván a tanulmánytámogatás az évek óta olyan támogatási formája az Egyesületünknek a látássérült gyermekek, fiatalok irányába, amelyet minden évben igénybe tud venni egy egyesületi tagunk, amelyik a tanuljog viszonya tart. Általában 15-en szokták igénybe venni a tanulmánytámogatást. 14 év alatti tagjaink nem ezt a támogatási formát szokták igénybe venni, mert, mint említettem, középiskolás, valamint felsőfokú tanulmányokat végző tanulóink vehetik igénybe. A látássérült 14 év alatti gyermekek a segédeszköz pályázati támogatást vehetik igénybe, ugyanúgy, mint egyéb más felnőtt, mint a tanulmányokat nem végző felnőtt korú egyesületi tagjaink is. Hát a tanulmánytámogatást, mint említettem, kb. 15-en szokták igénybe venni, szakközépiskolás, gimnazista vagy főiskolás, egyetemista tagjaink, de egyébként a kisgyermekek is, és szülék igénybe szokták venni a segédeszköz pályázati támogatást, ahol látássérültek életvitelét könnyítő segédeszközökre lehet pályázni szintén május 31-ig. A csermőke dűlőn ellenőriztek a miskolci rendészek, a napokban ismét ellenőrzést tartottak a miskolci önkormányzati rendészet munkatársai. Ezúttal tehát a csermőke dűlő telkesövezetében vizsgálták, hogy az ott élők maradéktalanul eleget tettek-e a törvényben előírt kötelezettségeknek. Az akció során lakcímbejelentés elmulasztása és illegális szemétlerakás miatt intézkedtek a rendészek, akik az adatok felvétele után értesítették az illetékes hatóságokat. Köszönöm a figyelmet, Önök a Csillag.hu Rádió hírei. Hallották. Csillagpont hírek. A Csillagpont Rádió hírműsorát hallották. Készült a Médiatanács támogatásával a Magyar Média Mecenatúra program keretében.